estét kívánok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Decsi Hagyományőrző Férfi Kórus szponzorváján. Engedjék meg, hogy nagy tisztelettel és szeretettel köszöntsem először is alpolgármester urat, Miklóczy Zoltánt. Itt vagy, Zoli? Nagyon örülünk és nagy megtiszteltetésnek vesszük, hogy itt vannak velünk és műsort is adnak majd a Barlandó Ének Együttes Algyőről. Egy évvel öregebbek lettünk, ami azt hiszem, hogy nagyon jó hír. Történt ugyanis, hogy a héten az utolsó próbánkon kétfelé oszlott a férfi kórus. Voltak, akik azt állították, hogy 2 éve volt utoljára szponzorvá. És amikor mindenki már teljesen elbizonytalanodott, akkor Szabó Sándor, az együttesünk elnöke, egy CD-t mutatott föl az utolsó szponzorvárunkon, és rajta a dátummal 2015. november 29. Hát ezért mondtam, hogy csak 1 évet öregettünk, és nem 2, ami tulajdonképpen örvendetes. Az est házigazdája a Decsi Hagyományőrző Férfi Kórus, akiket most szeretnék név szerint bemutatni, majd Szabó Sándor, az Egyesület elnöke, köszöntő szavai hangoznak majd el. Szólítom először Konyessy Gábor, a Férfi Kórus művészeti vezetője, a 2017 a Férfi Kórus elnöke. Neheler Gyula, 2011 év tavaszán újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja, azok a többszörös aranypálva nagydíjas. Elmondom a nevet, utána a méltatást, és utána tapsoljuk. Károly László, 2012 óta a Férfi Kórus tagja, többszörös aranypálva nagydíjas. Borkői József, a Férfi Kórus tagja, kiemelt aranypálva nagydíjas 2005-től, a Nívó-díj tulajdonosa, 2011-ben újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja, azóta többszörös aranypálva nagydíjas. Sörfőző Dávid, 2015. augusztus óta a Férfi Kórus tagja. Ödör István, a Férfi Kórus tagja, kiemelt aranypálva nagydíjas, 2005-től a Nívó-díj tulajdonosa, 2011-ben újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja. Nagy Zoltán, Férfi Kórus tagja, 1998-ban aranypálva díjat nyert, valamint kiemelt aranypálva díjas, 2005-től a Nívó-díj tulajdonosa, 2011-ben újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja, azóta többszörös aranypálva nagydíjas. Jung László, a Férfi Kórus tagja, 1998-ban aranypálva díjat nyert, valamint kiemelt aranypálva díjat, 2005-től a Nívó-díj tulajdonosa, 2011-ben az újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja, azóta többszörös aranypálva nagydíjas. Szabó Sándor, Férfi Kórus tagja, 1998-ban aranypálva díjat nyert, valamint kiemelt aranypálva díjas, 2005-től a Nívó-díj tulajdonosa, 2011-ben újjászervezett Férfi Kórus alapító tagja, azóta többszörös aranypálva nagydíjas, jelenleg a Decsi Hagyományőrző Férfi Kórus elnöke, akinek át is adom a szót. Elég sok szeretettel köszönök mindenkit. Természetesen én is köszöntöm Miklóczy Zoltán alpolgármester urat és a megjelent képviselőket.
Igazán nagy örömmel szolgál, hogy ilyen sokan eljöttünk, bár a széksorok egy kicsit foghíjasak, de az nem azt jelenti, hogy azok a székek nincsenek elalva. Köszönjük azoknak a támogatását is, akik nem jöttek el, de támogatják a férfi kórust. Van néhány kellemetlen kötelességem is. Ignász Pista bácsi a férfi kórus tagja volt, sajnos már 15 éve nincs közöttünk. Szekeres István vezetőnk volt, barátunk, elnökünk, igen nagy örökséget hagyott ránk. Őt lehetetlen pótolni, de minden évben megemlékezünk róla. Sörfőző István, azt hiszem nyugodtan mondhatom, az akkori férfi kórus egyik legszebb hangja volt. Sajnos már ő sincs közöttünk. Szeretném megköszönni a támogatóinknak azt, hogy eljöttek, a jegybevételével támogatnak bennünket. Szeretném megköszönni azoknak, akik tombolatárgyat hoztak. Nem akarom, nem is próbálom népsorot elszorolni őket. Ha véletlenül valaki kimaradna, az jogosan érezhetné és érte magát. Ezért nem teszem meg. Köszönöm szépen a támogatást. És akkor szeretettel köszönöm mindenkit, és akkor átadom a szót Kocsis Lászlónak, hogy folytassa a bemutatást, és mielőtt ezt megtenném, természetesen őt is köszöntöm, a férfi kórus egyik tagja, Aranypálma nagydíjas és kiemelt Aranypálma díjas Kocsis László. Azt hittem úgy járunk, mint tavaly, hogy elmaradt a bemutatásom, tehát köszönöm szépen, jól esett. Férfi kórus gyökerei a 90-es évek derekáig nyúlnak vissza. Az Érsekhalmi népdaléneklési versenyen Aranypálma minősítést szerzett, amelyet még számos rangos elismerést követett. Az Egri Palozgála népdaléneklési versenyen kiemelt Aranypálma díjat, az Alsópáhoki Aranypálma nagydíjas hangversenyen pedig első helyet szerzett. Amire a legbüszkébbek vagyunk, az a népdalt éneklő kórusok által elérhető legmagasabb kitüntetési cím, a nívódíj. 2011 őszétől Decsi hagyományőrző férfi kórus néven önálló egyesületként működünk. Fő célunk a hagyományőrzés, továbbá népdalok tanulása, előadása és tanítása. Most röviden, hogy mi történt velünk ebben az esztendőben, jó, hogy nem 2 évet kell felidézni, mert akkor sokára kezdődne a vár. Szexáton a 6. országos nyugdíjas Ki mit tud előselejtezőn vettünk részt, és eljutottunk egészen a harkányi döntőig, ahol kiemelt arany minősítést szereztünk, és egyben egy 4 napos erdélyi utat is nyertünk. Hagyományt teremtve minden év augusztus első szombatján népművészek napját szerveztünk. Férfi kórus vendégül látta Szabó Sándor tárogató művész által vezetett kereki nótásokat. Nótások együtt vonultak a koszorúzási helyszínekre, és több alkalommal is felcsendült a tárogató muzsika. Aztán egy fantasztikus nap Algyőn, 2 új taggal bővült Sárköz népessége, Algyő főterén népes közönség előtt Nagy Zoltánné, Zsuzsa néni Sárközi menyecskét varázsolt az algyői polgármester úr feleségéből. Hát ezúttal köszönjük a Parlandó énekegyüttesnek a meghívást és a vendéglátást, nagyon jól éreztük magunkat. Azután a férfi kórus Kerekegyházan vendégeskedett, ahova a kereki nótások hívták.
Voltunk Őcsényben, ahol Bogár István Hagyományos Egyesület 85. évfordulóra rendezett kiállítás megnyitón szerepeltünk. És a múlt héten Bőrbön voltunk, ahol Sárközi Népdal és Népzenei Fesztivál került megrendezésre. Az adventi időszakban megyeszerte szerepelünk karácsonyt váró műsorunkkal. Számos felkérésünk van, többek között kiállítás megnyitókra, borkóstolókra és egyházi rendezvényekre. A gazdag Sárközi Népdal kincset már volt alkalom külföldi országokban is bemutatni, például Németországban, Hollandiában, és természetesen számtalan magyarországi településen is. A helyi rendezvényeken mindig számíthatnak ránk, amelyeken mi is szívesen részt veszünk. Részesei vagyunk, a szexári töröki napokon már évek óta meghívnak bennünket. Létszámunk jelenleg 24 fő, 11 énekesünk van, a többiek pártoló tagként segítik az Egyesület munkáját. És így szeretném megköszönni a pártoló tagoknak a munkáját, feleségeknek, barátnőknek, barátoknak, akik ugyan látszólag mindig a háttérben vannak, de nélkülük nem érhetne el a férfi kórus ilyen sikereket, önekük is kiállítás. ...2011-ben egy CD-t adtunk ki, Czapó Irénke vezetésével, és kérjük most fogadják szeretettel Decsi Hagyományőrző férfi kórus műsorát. Megnézném, hogy
cipődet, felejtsd el a szeretődet. Túl sok félig is leány, vigyél által a Dunán. Nem vihetlek, angyalom, kilukadtal a díkon. A kilukat nem lőhet, épp karomba átviszlek. Ígőzek síhőny alatt, lányok sütik a halat, papírosban takarják, a regénynek úgy adják. Ögyél rózsám belőle, szerelmes nőszöm tőle. Öreg anyám olyan volt, nem szerette az orsót, csak a pálinkás korsót, csak a pálinkás korsót. Öreg anyám tanított, lábak közé szorított, úgy sikatott, rikatott, mint egy koszos malacot. Néhány szóval szeretném akkor az együttesbe mutatni. Parlando Ének Együttes 2001. márciusában alakult. A helyi nőegylet énekelni szerető tagjai alapították. Elsődleges céljuk volt a nemzeti ünnepek, helyi rendezvények, énekkel, dalokkal történő színesítése. Eleinte egyszerű kórusművek, népdalok, műdalok, az adott rendezvény hangulatához illő művek tanulása, bemutatása jellemezte a csapatot. 2003-ban új tagokkal bővült az énekkar, s ekkor vették fel a kapcsolatot Lakatos Béla zongoraművésszel, aki a Szegedi Nemzeti Színház tagja, operett, sanzon, musical, korepetitúra zongoristája. A közel 6 éves együttműködés alatt több mint 150 operett sláger, dalt, kuplét, sanzon, filmsláger, régi örökzöldeket, musical részleteket tanult meg az együttes. 2009-től az úgynevezett fél playback technikával, zenei alapos segítséggel dolgozik, tanul és műsorával szórakoztat a Parlando Ének Együttes. Az énekegyüttes fennállásának 15 éve alatt összesen 46 fő énekel, hosszabb, rövidebb ideig a csapatban, jelenleg 12 énekes tappal rendelkeznek. Évente 25-30 felkérésnek tudnak eleget tenni. Magyarországon Vas megye kivételével valamennyi megyében jártak, szerepeltek, tettek eleget meghívásnak, felkérésnek. Több alkalommal jártunk Algyő nagyközség, határon túli, vajdasági és németországi